Sziasztok, Debrász vagyok, és ez itt megint a TARDIS, vagyis a Doctor Who Adventure map, és most ugye az előző videóban kicsit szarul hallatszott a hangja a kisgodónak, ezért most gyorsan megmutatom, hogy a TARDIS irányítása hogy is van. Ugye itt benn vagytok, meghúzzátok ezt a kart, vártok egy kicsit, kigyúlnak ott a fények, az energiatuckombok, és utána van egy csomó gomb van ezen a gépen, de igazából nekünk ez az első két gomb kell, amivel a jobb oldalival lehet beállítani, hogy hova akarsz menni, és bal oldalt lent a chatbe kiírja, hogy hova megy, és a bal oldalival meg azt lehet kiválasztani, hogy ha odaérsz, akkor milyen idő legyen. Vagyis az, hogy reggel, este, délután, stb. És ha ezzel megvagytok, akkor meghúzzátok a kart, most hát azzal állítjátok le a TARDIS-t, rámentek a Flasher Plate-re, vártok egy kicsit, és kidob egy bolygóra. Most véletlenül ráálltam, na mindegy, szóval így kell csinálni, ennyi lett volna a videó, sziasztok!